Tucatnyi Európai Uniós tagország hatóságai egy összehangolt akcióban ütöttek rajta az Iszlám Állam nevű terrorcsoport internetes propaganda gépezetén, jelentette be hét elején az Europol. Az Európai Rendőrségi Együttműködési Szervezet arról számolt be, hogy a 12 ország, illetve 9 online platform részvételével zajló művelet során mintegy 26 000 felhasználói fiókot és honlapot töröltek a világhálóról. Kiberbiztonsági szakértőt kérdez a következő percekben. Barna, parancsolj. Köszönöm szépen, Keleti Artúr. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Hogy tudták ezt titokba tartani? Hát ha ennyi ország részt vesz benne, óhatatlan, hogy ne szivárogjon ki valami. Nagyon jó kérdés. Ez a dolog ez azért most kezdődött. Hát gondolom. Tehát nagyon sok évvel ezelőtt, körülbelül 2015-16 környékén. Akkor meg főleg, nem értem. Nem ez az akció kezdődött akkor, hanem ez a hullám. 15-16 környékén az Amerikai Egyesült Államok már nagyon sok akciót végrehajtott, ilyen jellegűt. Ebből egyébként kiemelkedik egy 16 novemberében, ahol a US Cyber Command, az amerikaiaknak a kiber hadereje, és az NSA-vel és a titkosszolgálatok együtt dolgozott, ez egy ritkaság egyébként, egy ilyen méretű akción, és ott gyakorlatilag azt érték el, hogy az iszlám államnak a különböző ilyen propaganda szervereire, rendszereire bejutottak a támadók és a katonák, kiberkatonák, oda elhelyeztek kémprogramokat, ezekből információkat szereztek, ezeket odaadták az operatív szervezeteknek, akik végre tudják hajtani a fizikai beavatkozást, hogy a szükséges, lefoglalni szervereket, elfogni gyanúsítottakat, hasonló, és aztán együtt egyszer egy pillanatban lekapcsolták a hozzáférését azoknak a propagandistáknak, akik ezeken a szervereken voltak, illetve végrehajtották ezeket az akciókat. Na most ezzel párhuzamosan az Europol is csinált ilyeneket, tehát itt kapcsolódunk ez a hírhez. Ugye az Europol Európai Unió rendőrségi szerve, leegyszerűsítve. És ennek van egy olyan területe, ami egyébként 2015-ben alapult meg, egy ilyen referál unitnak hívnak, nem nagyon lehet jól lefordítani magyarra, aminek az a lényege, hogy ők figyelik az ilyen jellegű tevékenységeket az interneten, ezeket monitorozzák, és jelzik a különböző szolgáltatóknak, hogyha valami szerintük nem stimmel. Tehát, hogy itt van szerintünk ez egy propaganda oldal, szerintünk ez egy olyan fiók, ami ilyen jellegű dolgokat terjeszt, beszervezést folytat, terrorista tevékenységet, hasonló. És maga az Europol is végrehajtott ilyen akciókat, majdnem, hogy párhuzamosan az amerikaiakkal. Volt ilyen 16-ban, 17-ben, 18-ban, nagyon sikeresek voltak. Egyébként a tavaly, azt hiszem áprilisban lefolytatott akció is nagyon sikeres volt. Rengeteg embert azonosítottak, olyan 100 fölötti nagyságrendben, akik részt vettek ilyen tevékenységben, voltak letartóztatások is, és utána érkezünk el mostanhoz. Ugye itt november 21-24 környékén volt amit egy ilyen referál eventnek, eseménynek hívnak. Volt egy olyan esemény, ahol mondjuk tetemre hívták azokat a szolgáltatókat, akik ugye részesei ennek az egész sztorinak. Nyilván elszenvedői ők is, tehát ők nem támogatják a terrorizmust természetesen, csak egy ilyen évet kell itt látnunk, hogy gyakorlatilag ezek a szervezetek, az Iszlám Állam az élén, de a bűnszervezetek is így működnek, azok azért sok-sok évvel ezelőtt még weboldalakon keresztül kommunikáltak. Ugye kirakták egy weboldalra, hogy itt vagyunk, mi lehet hozzánk csatlakozni, propaganda, videó, stb. Ehhez képest most? Na most lett egy ilyen ív, hogy ők ahogy a bűnöldöző szervek, a kiberkatonák, a titkosszolgálatok elkezdtek utánuk menni, ők szépen vonultak máshova, próbáltak egyre jobban titkosabb környezetet teremteni maguknak, és akkor először átmozdultak a közösségi médiába jellemzően, ugye Facebook, Twitter és hasonló területeken, ott már egy kicsit nehezebb őket kergetni, mert nem szólhatok csak egy adott ország vagy nemzet szolgáltatójának, hogy kapcsoljon egy IP címet, vagy egy fizikai szervert valahol nehéz megtalálni, itt egy szolgáltatónál kvázi bújnak meg ezek. Tehát elkezdődött ezeknek a szolgáltatóknak, ahogy említettem is, a kérdőre vonása, hogy akkor kedves szolgáltató, miért nem lövöd le ezt az oldalt. És néhány ilyen szolgáltató magától elkezdett, meg részben a nógatásra, ugye, elkezdett ezen dolgozni, és nagyon sikeresek voltak, Facebook és Twitter is szépen szedegette le ezeket a fiókokat, mire eljutottunk mostanáig, amikor már ezek a szervezetek átmozogtak olyan térben, mint például a Telegram, ahol már nagyon komoly titkosítás van, nagyon, nagyon nehéz őket megtalálni, és legutóbb ez a november 20-a környéki akció az éppen arra épült, hogy néhány ilyen szolgáltató, Telegram, például a Dropbox is
ott volt Twitter is, Google is, azokat hát egy kicsit úgy felelősségre vonták, hogy akkor kollégák, mi itt a helyzet, nekünk le kéne szedni ezeket az oldalakat, és ennek az eredménye lett az akció. Tehát a teljes ív az így néz ki. Milyen sűrűn kell ilyen akciókat tenni, mert lehet, hogy éppen ne beszélgettem tavaly, a belgák csináltak valami hasonlót, és utána az iszlám állam nagyon gyorsan újjáépítette a rendszerét. Igen, ezt is a belgák csinálták, tehát most is az ő vezényletükkel zajlott ez a dolog. Volt benne egy kicsi spanyol munka is, fizikai. Mennyire sikeres? Tehát milyen sűrűn kell gyomlálgatni? Állandóan. Ez a szervezet, akit az Europol felállított 15-ben, gyakorlatilag naponta küldözgeti az üzeneteit ezeknek a szolgáltatóknak. Tehát ez egy folyamatos ezeknek munka. A munkatársai egész nap az internetet figyelik, hogy hol találnak. Pontosan. Nem semmi munka. Sőt, nem csak ez az érdekes benne, hanem az is érdekes, hogy azért sok-sok évvel ezelőtt úgy gondoltuk egyébként mi is kiberbiztonsági oldalról, hogy véget ért az az idő, amikor hagyományos módszerekkel kell üldözni az ilyen szervezeteket, most már titosításokat kell feltörni, kémprogramokat kell elhelyezni, de az is kiderült, hogy ahogy ebbe a titkosított térbe mozgunk bele, a technológia az sokkal gyorsabban fejlődik, mint amilyen gyorsan ki tudjuk nyitni ezeket a titkosított dobozokat, amilyen gyorsan utána tudunk menni. Tehát kezdenek visszatérni a bűnüldözésbe is, a terrorelhárításba is, és az ilyen típusú tevékenységbe is a vegyes technikák. Tehát az, hogy mondjuk beépülünk egy szervezetbe, például az adott szervezetnél meg tudjuk figyelni a kommunikációt, rájövünk, hogy hol vannak ezek a vonalak, aztán szólunk mondjuk körbeszaglásszuk az áldozatot. Ahogy az régebben volt, ugye? Tehát a hagyományos technika így nézett ki ugye a hírszerzésben is. Tehát, hogy először mondjuk beépülnek a szervezetbe, ott vannak információk, azokat átadják mondjuk a technológiai csapatoknak, akik képesek már az adott területre vagy szólni a szolgáltatónak, vagy esetleg maguk is oda beépülni, mint az amerikai akció pár évvel ezelőtt, és utána egyszerre tudják ezeket az információkat apró pénzre váltani, lefülelni a szervezeteket, leállítani a tevékenységüket, vagy akár ellenpropagandát folytatni, befolyásolni, dezinformálni. Tehát úgy néz ki, hogy a jövő kiberhadviselése és egyben a bűnüldözése, terrorelhárítása is egy ilyen kombinált technika lesz valószínűleg, amiben kell hagyományos technikákat is használni, és erősen támaszkodni kell ezekre a modern informatikai erőforrásokra. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen.